Az elszáradt már a kertben, ó, a magyar. Mit érek, ha nincsen diplomám magyar? Az oktatás színvonala a béka kopóját veri. Miért születtél erre a földre, Molnár Feri? Az professzorok, jaj, de nagyon hiú. Nem tudom, hogy miről szól a Pál utcai fiú. Ácsi, mert jövőre én úgy tanulok, majd mint egy vizsla. S jöhet nekem Molnár Feri is bármilyen vizsga. Fölszegem én majd büszkén az államot, s kifacsarom anyagilag az államot. Állam, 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 vizsga. Állam, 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 vizsga. Tapsol.